Hello, everybody. Welcome to the European Freedom Network webinar for this evening. I hope you're all doing as well as you can be in this difficult time. Today we are looking at respite in the storm. So today's webinar is Hello, really mindenki. how we look after ourselves. Üdvözlök benneteket az European Freedom Networkon. Mondom, hogy itt leszek ezen az estén. Remélem, hogy mindenki jól van ebben a nehéz időben. So I hope that you all get something out of the session. We have some interesting tools and resources as well to share with you. So what we'd like to do before we do anything else is to start with a little kind of check-in with ourselves. So we have nagyon jó for you, which will come up very shortly. And we're basically looking at emberek lesznek ma, akik beszélnek a traumáról, az önellátásról. Szóval ma, amit szeretnénk csinálni, ami mielőtt bármihez is neki kezdünk, legelőször saját magunkat fogjuk megvizsgálni. Itt van ez a pool, amit látunk. Amerikában vannak ilyen gázolajpompák, és néha úgy szokták mondani Amerikában, hogy milyen tele van a gázpompád, az üzemanyagod. És hogy érzed magad a mai estén? Hogy érzed magad, teljesen az energiád tele van, vagy egy kicsit fáradt vagy, és szeretném, hogy csak kiválasztanád azt, ahogy most érzed magad. Hogy a legelső tele vagy, a legutolsó meg üres. Ami nagyon fontos tudni azt, hogy hogyan érezzük magunkat. Half full, and a few people who are feeling very full. So lots to think about in terms of our energy levels there. Thank you for that. Bear that in mind as we go through the session. Egy pár ember üresnek érzi magát, egy pár ember fele-fele. At the session, I think the webinar before last, we talked about és néhány ember viszont meg tele érzi magát energiában. Köszönöm, hogy válaszoltatok. Csak tartsuk ezt észben, ahogy így tovább megyünk a mai estén. Az előző webináron beszéltünk már a traumáról, és úgy hogyan tudjuk kezelni a traumában szenvedőket, és akik a traumán átmentek. Talán ismerősek azok, akik ma beszélni fognak, de vannak új emberek is, akiket még nem láttál. Marian, mondanál egy kicsit magadról? Hello. Jó estét mindenkinek, Londonból, az én nevem Marian. And since the end of last August, I'm also involved with the 400 Afghan evacuees. Nagyon sok évig önellátást tanítottam. 7 éve kezdtem el fókuszálni, és jobban pontosítani a menekültekre és a traumában szenvedőkre. I originally qualified as a psychiatric nurse, and later on I went to do Köszönöm, Marian. Jerry. Through the University Hello, of Jerry. Sydney and also John Hopkins Hospital. Hello mindenkinek. Trauma care and psychological first aid. Az én nevem Jerry, Pécsről vagyok. Itt élek a feleségemmel és a 3 lánnyal. Sydneyben tanulok. A trauma területén. És a mai estén arra fogok beszélni, hogy tudunk magunkról gondoskodni fizikálisan, és hogy a fizikális létünk mennyire van hatással a mentális
és having a más few technical területre. challenges, so we're glad that Yeah. you're with us, Sue. Okay, sorry. Mi mennyire fontos My name is a Sue mozgás, Rusted. az I'm a étkezés, az training leader étrend, for Zimbabwe Without és ez mind Borders. hozzáad az I'm an egészséghez. adopted Köszönöm, mom and Jerry. a foster mom. Sue. But my context here is in the area of trauma, obviously. Our training team capacitates Sue-nek egy kis caregivers, technikai problémái akadnak. social workers, teachers, police, Hello mindenkinek, I'm Sue Oszta vagyok. various stakeholders. Our focuses are developmental trauma in children. Árva gyerekekkel foglalkozik, neki is vannak fogadott gyerekei. And then I work with Love Justice in Zimbabwe, which is an anti-human trafficking organization. So yeah, Van egy csapat a tanítókból, szociális munkásokból, helping people to care for other people. Thank you. akik Thank you, a that's great. And gyerekekkel as foglalkoznak we said before, lényegében. we also have the speakers you will have met previously. Zimbabvéban, Afrikában dolgozik. We have Nancy, Shannon and Sarah. Az emberkereskedelem ellen is fellépnek. From the EFN core team. Jennifer is here. Segítenek mások embereknek, hogy más embereknek segítsenek. So thank you very much, Jennifer. And és ahogy, delighted to have you on board. And you've kind of corralled ahogy mondtam már előbb is, vannak olyan olyan vendégeink, akikkel már találkoztatok, de olyanok, akiket még nem. Jennifer is itt van, aki ma nem fog beszélni, de segít nekem majd a háttérben. Köszönöm, hogy ezt összehoztad, Jennifer hozta össze, és ugye a háttérben igazgatta. We will all as speakers do our absolute best to speak slowly and clearly for you. Csak egy emlékeztető, hogy különböző nyelveken vannak fordítások. Thank you very much. Éppen a magyar, a román, szlovák. I'm going to hand over to Marian now, who is going to talk to us about the biblical basis for self-care. Szívesen megpróbálom a legjobbat, de hát elég gyorsan beszélek. Thanks, Caro. Igen, most elnézést kér, hogy ő nagyon gyorsan tudod beszélni, de megpróbálom. It's not a popular topic in Christian circles. Self-care's selfish, isn't it? Marian arról fog beszélni a bibliai fundamentumról, a bázisról, ami az önellátásról szól. Köszi, Karo. Szóval nagyon sok ember talán megkérdezheti tőletek, hogy miért beszélünk az önellátásról, és elég felkapott téma a keresztények körében is. És ez az üzenet, amit annyiszor megkapom, amikor ezt tanítom. Legfőképpen a román és a bulgár csapatoktól kapom meg, hogy miért. I'm just going to try and share my screen with you. Sorry. Egyes emberek azért dolgoznak, hogy megmentsék a világot, de ugyanabban az időben elfelejtik, hogy ezt már valaki megtette Jézus. Mi ez önellátás? And that mirrors what a lot of people say. Whatever we do, my friends in úgy éreztem, hogy nem tudtam megállni, segíteni az embereknek, mert szükségük van rám. A családom és a barátaimnak nehezükre esett beszélni velem. Mérges lettem, mert frusztrált a normál életen. Ezek azok a dolgok, amit sokszor hallottam. Bárhol dolgozom, azt kérdezik tőlem, hogy ez hol van a Bibliában. És még Jézus is azt mondta, hogy szeresd a fele barátod úgy, mint magadat. De hogy kell saját magadnak szeretni? És hogy gyakorolta ezt Jézus, hogy önmagát szeresse? 4 részt fog mondani. Nagyon sokszor olvasjuk azt, hogy Jézus elment és magában volt, Istennel beszélgetett, elvonult. Nagyon sokszor elhúzódott, és
és magában volt, magányosan volt, és imádkozott. Jézus szeretett emberekkel lenni, és biztosította arról, hogy legyen emberekkel, de ugyanakkor Máriával és Mártával időt szakított arra, hogy szocializálódjon. Peter, James, and John that he took with him. The verse I've quoted there is the Transfiguration, but you can find it time and again. It was a small group with whom he could be vulnerable. And as we are in Holy Week this week, of course, we're reminded that it was they hogy voltak mellette emberek, fontos emberek. In this raw prayer to his father, please take the cup from me. Lukács 9:28-ban van erről egy igevers, de másik igevest is lehet erről találni, hogy Jézus volt olyan pillanat, amikor megnyílt, és vulnerábilis volt. Boundaries are a protective and a positive thing to have in one's life. He had boundaries on his relationships. In response to family demands, kapcsolatai, támogatásai, és ha Jézus ezt meg tudta tenni, akkor nekünk is sikerülni. És Jézusnak voltak határai. A határok megvédenek. Voltak határai a kapcsolataiban. A családjában volt ez megfigyelhető, hogy nem volt az a személy, akinek muszáj volt ott lenni, muszáj volt elmennie. Nem voltak határai. A következő az ellenállás. A farizeusok, amikor csapdában akarták csalni, de Jézus nem engedte. Voltak határai a hatalmasságokkal, mint például Pilátus. We read in the feeding of the 4,000 that the disciples come to him and say, well, what are we going to do? What are you going to do about this? And Jesus says, Jézus nem adott választ Pilátusnak, amikor játszadozni akart vele, mert voltak határai. And then with the when he sends out the 12 in Mark's gospel, a negyedik, a kiválasztott elküldöttség, amikor ennyi adott a 4000-nek. He debriefed them. He said, so how did it go? What happened to it? But he didn't think he had to do it all himself. And lastly, amikor Jézus kiküldi a 12 tanítványt, utasításokat ad nekik, hogy mit kell csinálni. Pál készítette őket, hogy mit kell csinálni. És amikor visszajöttek, megkérdezte, hogy hogy sikerült. És ez utolsó. Felismerte, hogy voltak forrásai. And how much are we responding to the demands of others? So if Jesus needed boundaries, why should we think we need to do any different? Self-care, of course, didn't start with Jesus, it started at creation. God created humankind on day 6 and rested on day 7. És azon gondolkozom, hogy mennyi az, amit mi csinálunk, amit Isten ránk bízott. Szóval Jézusnak kellettek határai, akkor nekünk miért kell ezt másképp csinálni? És az önellátás nem Jézussal kezdődött, hanem Istennel, amikor megteremtette a világot. A 7. napon megpihent. Szóval az első dolog, amit csinált, ezt pihen. Get away with me and you'll recover your life. I'll show you how to take a real walk with me. Máté 11-ben. Watch how fáradt vagy. Learn the unforced rhythms jöjj hozzám. of grace. And Nancy is now going to take us through some definitions of things that might stand in the way of those unforced rhythms.
Over to you, Nancy. Good afternoon, and thank you so much, Marion, for reminding us and taking us to the biblical thinking of why it's important for self-care. Today, we want to look at several issues and several points when we talk about self-care. One of them is being overloaded. Szép délután mindenkinek, köszönöm Marian, hogy emlékeztet, és a bibliai alapokhoz viszel bennünket az önellátáshoz. And I would like for you to just even think, as we did that poll earlier, are you experiencing Különböző pontokat fogunk ma megnézni, amikor az önellátásról beszélünk. Az első. We are overloaded. Overloaded means that we're trying to do too many things, and we have too much responsibility without getting enough rest. A második, amiről beszélni fog, az a másodlagos trauma, és a harmadik nem hallok. És a harmadik az együttérzési fáradtság. A túlterheltségről, amikor túl sok mindent veszünk fel magunkról, de nem tudunk eleket pihenni, nem tudjuk ezt feldolgozni. Mindig fáradtnak érezzük magunkat. Talán megkérdőjelezzük a hitünket is, talán nem vagyunk a másodlagos traumáról. A másodlagos trauma, amikor mások traumájából élünk, amikor nem elsősorban nem mi éljük át, de beleéljük magunkat a saját helyzetükben, és átérezzük a fájdalmukat, és tovább visszük a fájdalmat, amikkel ők élnek. A másodlagos trauma nem azonosítható a túlterheltséggel. A különbség a hagyományos trauma és a második trauma között. Igen, az másodlagos traumában csak annyi különbség, hogy te éled át, de a másodlagos traumában nem csak hallod, és alapképpen tudod átérezni. That the person with trauma has experienced themselves. There's a loss of purpose. And many times a másodlagos traumánál ott van talán a szorongás, tehetetlenség, reménytelenség. Egy gyászos úton vagy. But we hear the story told with such intensity, or we hear similar stories so often, or we have the gift and the curse of extreme empathy, and we suffer. We feel the feelings of our clients. We experience their fears. Hogy talán nem mentünk át mi is traumákon, de olyan történetet hallunk, amikor egy olyan áldást is közben átokat élünk át, hogy megismerjük mások történetétől, tapasztalatot, álmodjuk az ő álmokat. És egy bizonyos százalékban elveszítjük az örömünket, a reményünket, de akkor is saját magunk vagyunk.
Szóval akkor az együttérzési fáradtság mit is jelent? Ez egy biblikális energiai energiát jelent, meg fizikai, meg mentális. Through overuse of our skills of compassion. There's emotional exhaustion, there's mental exhaustion, there's physical exhaustion. It affects many dimensions of our well-being. There's behavior and judgmental impairment. Annak a lehetőség, hogy más után gondoskodunk, és kifáradunk mentálisan, emocionálisan, akár fizikálisan is kifáradhatunk abban, hogy belássuk magunkat mások segítésében, mert együtt érzünk. Akár depresszió is lehet a formája, hogyha túl sokáig van ez a együttérzési fáradtságnak nevezik. Akár szorongás is lehet, depresszió, gyakran ingerültek az emberek, mérgesek. Both physical and emotional. Compassion fatigue develops over time and it takes weeks and sometimes years to even surface. And basically it's a low-level chronic clouding. Ez egy folyamat, ez nem olyan, hogy egy nap éled az életedet, és minden jól van, és minden boldog, és másnap reggel fölkelsz, és fáradt vagy, és nem tudod, hogy mi történt. Ezek heteket, hónapokat, akár években is kerülnek. Amikor évekig vagy hetekig másokról gondoskodsz, és nem gondoskodsz magadon, hanem csak az összes energiádat másokra fordítod. Living with compassion fatigue. I'm going to now turn it over to Sue, and she's going to come and talk to us about environmental factors and resilience. Ma megkérdezlek, hogy túlterhelt vagy? Hordozol magadon másodlagos traumát? Vagy talán fáradt vagy? Válaszol meg magadnak ezeket a kérdéseket. Most visszaadom Sue-nak. Sajnálom, át kellett kérnem telefonon, mert a laptopommal valami probléma akadt. Sajnálom. Remélem, hogy ez érdekes lesz, és ugyanakkor hasznos is. Ma arra beszélünk, hogy hogyan tudjuk segíteni saját magunknak, a túlterheltségeinken. Szeretnék arról beszélni a környezetünkről, hogy mennyire fontos a környezetünk. And that's a very protective thing for me. It helps me to feel safe. It helps me to feel like I'm in a comforting space, in a nurturing space. Munkám van, nagyon sok ember függ tőlem, de a munkahelyem nagyon jó hatással van rá, hogy amikor kinéz az ablakon, akkor zöldet lát, egy jó érzés eltölti el, megnyugtató. Szóval szeretnék megosztani egy pár dolgot, csak gondolatot. Nagyon sokat lehetne elmondani róla, de csak egy párat szeretnék, amit talán hasznos lesz, amit a munkád során tudsz használni, vagy akár otthon is. Hogy
working in high hogyha pressure megnézitek ezt a situations, két we're dealing képet with people who are a bal hurting, oldalon, we're dealing with very traumatic, very life-threatening things. ránézek, és If we are working in a workspace that looks like the one on the left, or we're coming home to a work to a home és space nem a tekróban that is nincsen more üres hely, resembling the one on mindenhol the tele left, van mindennel, that can be something that drains us even further. And there are very szorongást little kapja el, things that amikor we can ránéz. do. There are small things that we can do to adjust our environments, our actual physical environments. Hogyha egy olyan munkahelyen dolgozunk, ami úgy néz ki, mint az első kép a bal oldalon, akkor ez olyan hatással lehet ránk, ami lehúz bennünket, és így az életet belőlünk. That would make me feel quite distressed, I think. So if we can go to the next slide, please. Just a couple of things to consider. Hogyha a jobbra nézünk, a jobb képre, In our home space, and I realize that akkor talán az jut eszünkbe, hogy itt nyugodt lehetek, itt feltöltődhetek. Influence over changing all of these things. A bal oldali meg is stresszes állapotba hoz. But there might just be one or two things that you could change. Egy pár dolgot, hogy amit észben tarthatunk, akár otthon, akár a munkahelyünkön. Hydration and nutrition are really essential. We know from science and from neurobiology that when our bodies are talán nem fogsz tudni mindent megváltoztatni ezeken a dolgokon, de talán egyet-kettőt meg tudsz, ami egy hatással lehet rád, vagy a környezetedre. Csak egy pár dolog, amit szeretnék mondani. A hidratáció és a táplálkozás nagyon fontos. Azt tudjuk, hogy amikor a mi testünk hidratálva van, és jó táplálkozásra van, akkor jól működik. So a suggestion might be in your workspace, firstly, are you personally hydrating and getting the right nutrition? But you might want to consider having something in your workspace, in your church space, where there's a regular access to hydration and to nutrition. You might want to have a water stand, you might want to have a stand. Nem vagyunk eléggé hidratálva, akkor az hatással lehet, ami a neurológiai funkciókra, az agyműködésre, döntéshozatalra esküdünk. That may be something that people can use to hydrate. We use that with children extensively. Hogyha segít, akkor lehet az asztalodon mindig egy pohár víz, egy tea. Being aware of sensory differences and intolerances. Hogy emlékeztess magad. This is something that you may be able to change quite easily. So we all have sensory intolerances. Lehet egy asztalod, amire csak lehet egy csomó, teszem banánokat, hogy csak emlékeztes magad, hogy fú, ezt kell csinálni, táplálkozni, vagy hidratálni magad, és akkor így emlékezteted vagy arra, hogy be kellene venni valamit. You may want to consider putting earphones on that bring a softer, gentler music. Or perhaps that block out sound altogether. Those things can help us. Azt is fontos megemlíteni, hogy a különbségeket a hangok és akár a szagok között, például hogyha nagyon hangoskodnak, vagy olyan zene van, amit nem szeret, az is akár fel tud kavarni, vagy túl sok, ami aztán negatív hatással van rá, de ezért azt mondja, hogy talán tegyék be egy hallgatót, vagy valami nyugodt zenét, amit tud hallgatni, amit szeret. A vizuális tér valami olyan dolgot legyen előtted, amire rá szeretsz nézni, olyan színek, olyan kilátás, persze ezt nem lehet annyira változtatni, de például milyen az otthoni kilátásod, arról még nem tudsz változtatni egy kicsit.
our bodies can get stuck, our brains can get stuck if we are not moving. Csak olyanokról beszélve, amikről amúgy egy kis változtatni, and that, bármi, ami neked sitting tetszik. behind a computer and they're behind that computer all day. Is there an option for them to get up and leave? Is there an option to A kollégám fog majd beszélni a következő dologról részletesen. If you're sitting in a truck all day, is there an option for you to stop and walk on green grass? Is there an option? Amikor nem mozgunk, akkor talán az agyunk és a testünk is leblokkolhat, amikor a számítógép előtt vagyunk túl sokat, és nem mozogunk. Sorry, I've lost my computer, so I just need to focus again. Okay, van-e olyan lehetőséget, hogy megállj egy kicsit a munkát közben is, csak egy külön kicsit sétálj, vagy menj ki egy kicsit, csak azért, hogy lenyugodj újra. If it's a warehouse that's been turned into an office or a church that's been turned into an office, maybe putting a few plants would be helpful. Van elég oxigén, van elég levegő otthon. Actually help our brains and they help us to they create our environments to be more supportive for us. So just a few ideas there on environment being a protective factor. And what happens when you go home? If you are going home, if you're növényzetet hátba segíthet. Is there a quiet space? Is there somewhere where you can decompress a little bit? Is there is it a növények olyan környezetet biztosítanak, ami nyugtatóbb. And that's something that we all have to figure out. But environment. És mi történik, amikor hazamész, hogyha valahol I just want to touch on resilience for a little bit. Valahol dolgozol, Slide, please. És hazamész, akkor mit látsz? And I think sometimes when we're in stressful situations, Mi az, ami hasznos a te testednek otthon? It's a good opportunity for us to remember some of the resiliences that we do have and to remind ourselves of some of the things that we do have. The definition of resilience Az állhatatosságról beszél? Flow through any disruption or challenge that comes your way and bouncing back in the face of adversity. So we're not saying that hard things don't happen. We're not saying that tough times are not there. But resilience is Néha emlékeztetünk kell magunkat azokról az állhatatosságokról, állható képességekről, amiknek birtokában vagyunk, és az állhatatosságnak a megnevezése az, hogy túl tudsz jutni olyan dolgokon, amik elébe jönnek, ilyen akadályokon túl jutni könnyen. And mitigate or eliminate risk. Védező környezet. One of the things that I think slide please. One of the things that I would love you to think about is the people. All of us have a resource of people. Where I come from, I live in Zimbabwe. So we often will say to each other, who's your tribe? Who are your people? Who are the ones that are there for you? Who's your village? And this is just a little visual to show you some of the people that you might have in your Egy dolog, amire szeretném, hogy gondoljatok a védező környezetről, amikor beszél a védező tényezőkről és környezetről, kik azok az emberek, akik ott vannak melletted, kik azok a barátaid. And I think sometimes we have to remind ourselves of the people that we have in our lives. Kik azok az emberek, akikhez odafordulhatok, akikhez oda mehetek, talán a munkatársaim, talán a családtagjaim. But we made a list of these as a team, and these are assets. And sometimes és úgy érzem, hogy néha emlékeztetünk el magunkat ezekről az emberekről, akik itt vannak az életünkben, akik segíteni tudnak, akiknek elmondhatjuk a problémáinkat. Ez egy lista, amit ő összeállított.
for me, one of the important things is religious community. My church community, my faith community, that's a huge asset to me. Ezek egy olyan eszközök, amik segíthetnek nekünk, és ezek azok az eszközök, amiket néha eszünkbe kell juttatni, hogy vannak, és használhatjuk őket. Ez számomra a legfontosabb. Az én gyülekezetem, az én hitkörnyezetem, és talán néha elfelejtem, amikor túl sok van a fejemben. Mi van a családoddal? Mi van a tisztán tudok gondolkodni, tudok a problémára a megoldásokat hozni. Azt hiszem, hogy néha jó megállni, és fogni egy papírt, és egy szözzet, és leírni ezeket leírni ezeket a szövegeket, tovább kell mennünk más emberhez. Csak egy pár dolgot arról, hogy hogyan tudjuk felépíteni az ellenállásunkat, ellenálló képességünket, legyen egy célod, tudunk kialakítani egy probléma megoldó készségeket. Ismerem el saját magamat, tudom én azt, hogy mi jó nekem, mi az, ami túl segít a problémán. Tudok-e új dolgokat tanulni, és az utolsó tanultam. És most gyerek fogok beszélni a fizikális egészségről. Örülünk, hogy a technikai probléma ellenére is tudod beszélni. Most, hogy itt vagyok Magyarországon, sok kapcsolatom van az ukrajniak és az ukrajniai menekültségek kapcsolatban. És és az előző napokban nagyon stresszált voltam, láttam embereket, akik ugyanúgy stresszesek voltak, és rá kellett jönnöm, hogy kell aludnom, kell edzenem, és valami más csinálnom, mert annyit voltam a határon, hogy ez megemésztett, és ezekről szeretnék beszélni veletek. Szeretnék beszélni a táplálkozásról. Talán ez egy kicsit új terület, de nagyon fontos, és bebizonyított tény az, hogy az étkezés mennyire hatással van az agyműködésre. Szóval egy jó alvás és egy jó táplálkozás egybe van kötve az egészségünkhez. Szóval az étkezések különböző színeket kell tartalmazni, és most nem beszélek M&M's csokkiról, különböző színeiről, hanem amit szeretnénk, hogy ami tányérunkon különböző színek legyenek. Nem azt akarjuk, hogy csak egy színű legyen, hanem sárga, piros és több ilyen. És ezek a színek különböző jó hatással vannak ami testünkre, vitaminok, minerál dolgok, proteinek, stb. Például a sárga ételek jók a sárga ételek jó a gyulladás csökkentésre. Nagyon sok olyan zöldség és gyümölcs van, ami jó a szívednek.
will spend around the table sharing food together. So use that time to share food, to bless your body and to bless your soul as you fellowship. Megtalálni a jó ételeket is, a tápláló ételeket segít a munkád során is, és ugyanebben az időben nem sietve megenni, hanem nyugodtan, mert hogyha sietve eszed meg, és gyorsan, akkor az nem használ neked. Legyünk biztosak benne, hogy a proteint is beveszünk. Nem muszáj csak hús legyen, lehet akár bab, lehet akár spenót. Nagyon vitális dolog ahhoz, hogy energiát adjon nekünk a különböző dolgokat is. Hogyha reggel veszünk probiotics, probiotikus kaját, vagy valamit. Ja. Valami jogurtot, hogy eszünk reggel, a probiotik, remélem, így van ez magyarul. Ez segít a depresszió csökkentésében, hogyha a reggel veszik be. One a day, it will have wonderful benefit in helping you, because not only does the thyroid affect us physically, but if we have a low functioning or poorly functioning thyroid, it can lead to mental health illness also. The Mediterranean diet, which is a very popular diet, has been incredibly well shown to reduce depression. In fact, those people who regularly take the Mediterranean diet are shown to have between 25% to 35% less cases of depression or lower depression than those who don't take part in the Mediterranean diet. And a while ago there was a funny comment by someone called Mediterranean étkezés in response to what Sue had said about drinking coffee. That counts as hydration, right? And I'm afraid we're looking more. A mediterrán étkezés segít a depresszió csökkentésében. Bizonyított tény, hogy akik mediterrán ételt fogyasztanak, valamilyen százalékkal kevesebb depresszió van. There are negatives to it as well. If you get cold sores or herpes on the lips, it will contribute to that. So really our nutrition or diet a fekete kávé nagyon egészséges. A cukorbetegség esetén, vagy akár a vesekő esetén. Szóval a lényege mindennek, amit szeretném mondani, az az, hogy bármit, amit beveszünk, bármilyen táplálkozás hatással van a testünkre. És a mozgás nagyon fontos, legalább 100-120-150 a percet egy héten, és a mozgás lehet bármilyen formában, ahogy szeretnéd. Ő ajánlja a kardiót, vagy bármi mást, amit szeretnénk, vagy ami megfelelő számunkra. De nagyon fontos az, hogy fizikálisan is rendben legyünk, ahhoz, hogy másoknak segítsünk. Főleg azoknak, akik az ukrán határnál és az ukrán menekültek segítenek, fontos, hogy ők is jó állapotban legyenek, hogy tudjanak továbbra is segíteni. Érezzétek szabadon magatokat, hogy pingpongozzatok, hegyet márzatok, menjetek teremben, vigyétek ki a kutyátokat sétálni.
20 perc kín 20 perc sétálás bebizonyosodott, hogy jó, hogy jó a szívnek, jó a depresszió csökkentésének, és nagyon sok. És ne igyatok kávét tejjel vagy cukorral, hanem csak fekete kávét. És amennyire lehet kint edzetek, hogy D-vitamint tudjatok szerezni. És hogyha lehetőségetek van rá, akkor már esténként vegyetek be a melatont, ami segít elaludni, csak egy nagyon picit, 1-2 grammot. Próbáljátok ugyanabban az időben menni lefeküdni minden este, és ugyanakkor fölkelni minden reggel, mivel egy limitáljátok a tévé, vagy a képernyő előtti időtöltést, legalább egy 60 perc, mielőtt mentek lefeküdni, talán mehet, ledusolhat, olvashat valamit. Lemongrass tea, ami valami nagyon híres Magyarországon, hogy elalvás előtt a teát isznak, citromfű teát. Hogyha szükséges támaszkot vagy füldugot használtok, hogy jobban tudjatok aludni. Azok a traumát szenvedők, akik Ukrajnából jönnek, most láthatjuk náluk, hogy nagyon fontos az, hogy csökkentsük a környező zajokat, akár egy függőbóban, vagy mással, vagy akár a párnán egy levendula cseppet tenni, ami segít elaludni. Köszi, de bárcsak egy asztal körül ülhetnénk most, és ezeket beszélhetnénk, vagy akár sétálni. From the Gospel of Luke. It's repeated in all of the Gospels, this scene, and it became the theme of ahogy most áttérünk, presentation title with Rembrandt. Ahogy most áttérünk Isten igényére, mint ahogy imádkoztunk azért is, hogy megkezdődött volna ez a webinár. És ahogy beszéltünk a Lukácsról, és ez lett a mottója ennek a prezentációnak, mint ahogy a kép is, ahogy Jézus a viharban a hajón át, és újra szeretném elmondani az igeverset. Egy dolog, amit észrevettem az évek során, miközben embereknek segítettem, és több oldalán voltam egy krízisnek, mint emberek. Mi emberek nagyon gyorsak vagyunk arra, hogy valakit elítéljünk. Ez csak egy része az emberi életünknek, hogy csak hogy a mi standardjainkat nézzük, a mi nézőpontjunkból látjuk a dolgokat, ami limitálja a nézőpontunkat. Trauma definitions and what we're experiencing. So I just want to invite you as we return to this passage to see the passage as a window to know more about who God is, and invite you just to enter with us through the compassionate heart of God
that knowing that he is beside you, Azt he's szeretném, hogy instantly benneteket supplying meghívni, grace and ahogy peace visszatérünk ehhez az because of igeváshoz, Jesus. igerészhez. Right now, the reason this painting is significant to me and has been Csak to us nézzétek meg ezt az is because we igerészt, és recognize that many people hogy can relate to these disciples. Jesus tudjatok még invited többet his Jézusra, disciples és before tudjátok this meg, hogy passage ő az, aki to join ad him on the erőt, mission ő az, where aki they're going to cross over to the sea, cross over the Sea of ez Galilee. a festmény azért fontos nekem, I posted in the chat the passage mert if nagyon you want sok to read along ember with me. It's very great. önazonosul a tanítványokkal. Jesus told them, "Let us cross over to the other side of the lake." So they set out, and as they were sailing, he fell asleep. Ezeneképpen átszállják a galileai Whenever tenger. things come at us suddenly, we find out what's in our hearts. This is what it means to Beteszem be a chatben az igerészt, ahol van. back to the passage. Okay, Then a fierce windstorm came on the lake. They were being swamped and were in danger. They came and woke him up, saying, Master, Master, we're going to die. Általában, amikor most nagyon valamit életünkbe hirtelen történik, akkor tudjuk meg valójában, hogy mi van a mi szívünkben igazából. Amikor tanítványok oda mentek és felköltötték Jézust, Mester, meg fogunk halni. Ugyanaz a félelem és pánik. What happens to you when you look into the power of the storm? Olyan érzelmek, amik az mai nap azt hiszük, hogy halálfélelemmel voltak. És talán matikus, de még veled, amikor ránézel erre a képre és a hullámokra, van egy olyan része ennek a festménynek, ahol a szemet oda húz. Maybe you're like this man and he's leaning over the side, he's sick. Talán ott látod a bal sarkon a férfi húzza a köteleket. Maybe you might feel as if you are in the water. Talán az oldalán csinálva. The miracle that is about to happen. Talán egy olyan, vagy aki közel van Jézushoz. Rembrandt the painter uses Vagy light talán and shadow. Can you see? Úgy érzed, hogy a vízben vagy. Jesus got up and rebuked the wind and the raging waves. So they ceased and there was a calm. He said to them, "Where's your faith?" Fog történni, They were fearful and amazed. hogy a festő He commands a világosság and the waves használja, and they obey him. és az árnyékot. What is God saying to you now? Jézus neki hol van a ti His hitetek? word, his living word through this painting. How do you want to respond today? Who can you tell Mit mond? what Mit mond és and ez how most you're a doing? végén? Thank you, God, for your compassionate love and the companionship Hogyan of the akarsz válaszolni Savior. ma? Please help us center our faith and confidence on you. Kinek tudod elmondani, hogy vagy ma, és hogy érzed magad? Now we get the pleasure of hearing again from my new dear friend, Sarah. She's going to lead us into some more practical ways of caring for ourselves. Thank you, Shannon. I don't know about you, but every time I look at that painting, I find my eyes drawn to a different person. For me, this time, looking Most at újra it,
szeretről fogunk hallani, aki praktikus dolgot fog arról beszélni, hogyan gondoskodjunk önmagunkról. Nem tudom, hogy ti hogy vagy, de én akárhányszor ránéztem arra, mindig más emberhez húzott a szemem. Úgy hiszem, hogy annyira sok minden van abban a festményben, úgyhogy köszi, Shannon, hogy ezt behoz. Ez az utolsó webinárunk. Úgyhogy kérlek gondolkozzatok az önállás. And this includes awareness of not just our feelings, but ourself, our personality. Are you more introverted or extroverted? Amikor arról beszélünk, hogy öntudatosok vagyunk, hosting people in your home, as an introvert, you may need to be more attentive to your needs for space. És öntudatosok vagyunk nem csak a mi érzéseinkről, hanem arról is, hogy kik vagyunk, talán extrovertek vagyunk, introvertek vagyunk, vagy talán olyan szituációban találod magad, hogy emberek jönnek át hozzád haza, és talán te egy introvert vagy, vagy egy olyan személy vagy, aki szeret így a flow-val menni, szeret így a spontán ember lenni. Szóval annak, hogy te öntudatos vagy, hogy te milyen ember vagy, sokkal nagyobb eséllyel tudjuk magunkhoz vonzani a másodlagos traumát, mint azok, akik nincsenek tisztában azzal, hogy ők kicsodák, és hogy az öntudatuk nem nincs helyén. Mik azok a dolgok, amik túlterheltnek tesznek. Mik azok a dolgok a testedben, amik azt üzenik neked, hogy most már ez túl sok, túlterhelt vagy. Mi az? Tisztában van azzal, hogy mennyit tudsz csinálni. Nem tudunk mindent megcsinálni, egy kicsit tudunk csak segíteni, de mik a te limitációid? Mik a te határaid, és mikor van az a határ, amikor segítséget kérsz? És annak a tudatossága, hogy tudom, hogy mikor kell segítséget kérni. Ma teleérzem magam, amikor nem érzed annyira kell magad az energiaszintedet, akkor tudnod kell, hogy mit kell csinálni, és kihez kell fordulni, hol tudsz segítséget kapni, mi az, ami feltölt. Az egyensúly nagyon fontos. Amikor másik emberek után gondoskodunk, sokszor kiborulunk az egyensúlyból. Az egyensúlyt olyan téren is meg kell tenni, hogy jó étkezésünk legyen, tudjunk edzeni is. Olyan egyensúlyt is megtartani, hogy tudjuk, hogy mikor kell ott lenni, gondoskodni máshol, és tudjuk, hogy mikor kell hátralépni egyet. And sometimes it can feel really difficult to give ourselves permission to actually laugh, még ha csak annyira is kell elvonulnod, hogy mész és bezárod az ajtót, és olvasol egy könyvet.
breathing the life back into our spirit, to have time with family, to have time with friends, to not sacrifice ourselves for those we care. Nagyon nehéz lehet néha az, hogy megengedjük saját magunknak, hogy boldogak legyünk, hogy nevessünk egy olyan világban, amiben most élünk. With things that are life-giving, it actually increases our resilience. It gives us Az, hogy családunkon legyen időnk, a barátainkkal legyen időnk. Life-giving things include just being in nature, gardening. I love playing the piano, being Amikor egyensúlyozzuk a fontosságát annak, hogy mi másoknak segítünk, akkor úgy érezzük talán, hogy élet és halál közöttünk. Like Sue mentioned earlier, that circle of support, it is very, very important to be with others. God didn't make us to do life on our own. And especially when we are caring for others and we are caring for people in crisis, we have to be connected. We must. Csak azt mesélte rá, hogy különböző dolgokban veszi azt észre, hogy mennyire az egyensúlyát hol kell felhozni, például játszottak a zongorán, vagy sétált. A kapcsolódás mennyire fontos más emberekkel. Elsősorban Istennel legyünk a kapcsolatban, és aztán másokkal. Tartsd azt a ritmus, ami előtte volt, mielőtt bementél be a területre, hogy mások gondoskodtál másokkal. But also equally important is external connection. Being able to connect with others who have nothing to do with what you're doing. Because I find this can help you. Fontos az, hogy más emberekkel legyünk olyanokkal, akik ugyanazt csinálják, mint mi, mert ők azt megértenek. És átbeszélni azokat a nehézségeket, amik a munkánk során felmerülnek, de ugyanolyan mértékben fontos az is, hogy olyan emberekkel legyünk kapcsolatban, akiknek semmi közük ahhoz a munkához, amit az embersegítésben vagy a segítői munkában végzünk. Néha azon fogtam magam, hogy ezek a menekültek segítettek nekem of extreme abuse and human trafficking, and they've done this for a long time, and they developed this tool called a safety plan to help Szeretnénk megosztani veletek egy nagyon constant pressure of caring for traumatized people. Praktikális dolgot. Egy olyan valakitől, aki Ázsiában dolgozik, traumás és emberkereskedelem területen, és úgy hívják, hogy biztonságos terv. Stressed or just in a challenging situation. At Hagar, it used to be written on a lanyard that staff wore around their necks so they could see it everywhere. In my ministry for freedom with SIM International, we use a business card size. Arról szól ez a terv, hogy amikor más embereknek dolgozunk, and on the other side, my safety plan olyan aktivitásokat találni saját magunknak, amikben mi örömünket szerezzük, hogy amikor túlterheltnek érzik magunkat, akkor megyünk és csinálunk valamit, ami örömet hoz. Ezen a kis cédulán Sara leírta azokat a biztonsági menekülő terveit, amiket tehet ő mint egy személy. Ez egy nagyon praktikus és second thing to identify what are the signs that you notice or people around you might notice azok a szituációk, when you are starting to become stressed.
amik azt okozzák, hogy úgy érezzük, hogy túlterheltve vagyunk, amikor érezzük, hogy ezt már nem tudom csinálni többen. I notice I get very fidgety, and inside I just have a sense of, I just want to scream. When I notice those things happening, mik azok a dolgok az esetben, amikor észreveszed, amikor kezdesz túlterhelt lenni, és észreveszed, hogy valami már nem jó, ideges vagyok. So what we need to do then is to identify 5 things that we can each do to help Talán a hangjában veszi észre, amikor olyan érzés támad belőle, hogy oltítani tudna, és akkor tudja azt, hogy akkor elő kell venni ezt a kis cédulát, ami tudja, hogy mit csináljon, amikor ilyen helyzetben van, hogy lenyugodjon. Dolgot le. We use this sort of business card size because people can keep it in their wallet, they can keep it in their phone, but it is there. Egy az 5 közül, ami le van írva, nem kell alkalmaznom más embert, és 3 olyan dolog legyen, amit egyedül is meg tudsz csinálni. Excuse me, I'll be back in a couple of moments. I go out, I catch my breath. Azért csináljuk egy ilyen üzleti kártyaként, azért ilyen kicsi, mert hogy az emberek ezt a pénzt be tudják hordani, és az első dolog, ami ezen a kis kártyáján van, az, hogy azt mondja, hogy bocsánat kér, és kimegy, és aztán majd visszajön. A második felhívom a férjem. Talán nem mindig van jó mondani valója, de nekem ez fontos, hogy felhívom a férjem, és csak elmondom neki, hogy érzem magam. A harmadik számomra, hogy megtalálom a természetet. Ez talán azt, hogy kimegyek, talán csak nézem az eget, vagy bentről nézem az eget az ablakomból, és az utolsó számomra. And as I breathe out. And I find these are just very practical tools that can help us be able to care well for others. Marion, I wondered if you would be able to pick up on the connection part of this ABC and talk a little bit more around what a debrief actually means and why that is important. Egyik, hogy emlékezteti magát, hogy veszem mély levegőt, ezt nem ők, hanem ez csak az ő traumájuk. Az utolsó, ami a kis kártyán volt neki leírva, az volt, hogy imádkozik. Who have been through a traumatic experience are routinely debriefed. What is debriefing and why is it important in the context we're talking about? I'm just going to share my screen with you. Egy pár dolog, amit tudunk tenni. So debriefing. Mint például a katonák, akik traumás helyzeteken mentek keresztül. Miért fontos az, hogy mesélnek, hogy kiadnak magukból? Megosztom a képernyőmet. I'm sorry, I'm trying. Here we are. Debriefing is an intentional and structured A conversation. debriefing azból él, azt jelenti, hogy kiadod magadból, amiben van elmesélt valakinek. To normalize our experiences, to learn and reflect on what we have heard, and to bring closure to the event. One person said this to me. It's important. A debriefing az azt jelenti, hogy elmondjuk a mi történeteinket, elmondjuk, hogy érezzünk. Normálisnak veszük azokat, amiken keresztül mentünk, hogy tanuljuk, és reflektáljunk az, ami történt. And one of the dangers of listening to other people's stories and their pain is that we become so involved. Valaki azt mondta, hogy fontos az, hogy meg legyél hatva azzal, amit csinálunk, a túlélőkkel, de ugyanannyira fontos az, hogy ne legyél megfertőzve azzal, amit csinálunk. If it belongs anywhere, it belongs at the cross.
amikor traumás emberekkel dolgozunk, akkor annak a veszélynek vagyunk kitéve, hogy annyira beleássuk magunkat, hogy átvesztjük az ő traumájukat, az ő álmaikat álmodjuk, az ő érzéseket érezzük. Hogyha bárhova is ezek a dolgok, a traumás dolgok valahogy tartoznak, az a kereszt. What did you hear? Who were you with? Second question. What were you thinking at the time? What was going through your mind as you heard and saw and observed? Szóval leültök valakihez, és enged, hogy ez a másik személy kérdezzen. 7 kérdés, amit kérdezhetünk mi vagy más tőlük. Mi történt ma? Mit gondoltál abban a pillanatban, amikor láttál valamit, amikor megfigyeltél valamit? A harmadik, milyen reakciód és milyen érzéseid voltak? Düh volt, talán félelem. Mi volt a válaszod, amikor ezt hallottad? A negyedik, mi volt a legnehezebb számodra? Talán a legnehezebb dolog az, amikor csendben kell lenned, és meg kell hallgatnod a másikat. And so we want to help people. We need to be helped to see that the reactions, the things we are experiencing are normal consequences of listening to trauma. Megszokottnak, normálisnak venni az ő reakciójukat, amikor halljuk a traumatikus történeteket. And question number 7, where are you going now? Who will be there for you? Meg kell azt értenünk, hogy normális az, amiket ők keresztül mennek, és amiket mesélnek. Mi a következő lépésem? But then it's really helpful to de-roll. Now this may be a term that you're not familiar with. Hova mész most? Ki lesz ott számodra? Gondolom arra ért, hogy amikor hazamész, vagy ott hagyod a segítést. De-rolling involves asserting your own identity. So at the end of a session, I will say, my name is Marion. I am married to Brian. I have 3 children. Internet kapcsolat. A child of God. Our primary identity is in being a child of God, not in all the other various relationships we may be connected to, but that is the one that stands steadfast. And here we are back with Jesus. Just as he found his identity as being the beloved Son of his Father, so we too remember that. To all who believed and accepted him, he gave the right to be the children of God. És itt vagyunk, ott, ahol kezdtük Jézussal. Wow, thank you so much, everybody. Thank you to all of our speakers. Fantastic, starting, you know, that what a journey we've been on, starting with a reminder that mindenki, aki élt és elfogadta Jézust, lehetőséget adott annak, hogy Isten gyermekeinek mondhatjuk magunkat. Visszadom most Carolnak. Nutrition and sleep. Very conscious that I probably need to go and eat after this. So probably a colourful meal. Köszönöm mindenkinek, akik beszéltek. Excellent use, thinking about the power of images and art, and in understanding what's happening and how we're feeling. Fantastic. And I love nagyon jó emlékeztetők, hogy a környezetünk, az étkezésünk, az alvásunk nagyon fontos ahhoz, hogy formában tartsuk magunkat, ahhoz, hogy másoknak segítsünk. I would just like to do a very quick couple of polls. So firstly, we'd just like to know a little bit about who's attended the webinar, who's joined us this evening. So I'm just going to ask Richard to put up the poll. Mielőtt a kérdésekhez fordulnánk, kérek mindenkit, akiknek vannak a kérdéseik, hogy a chatbe írjátok be.
so we've got various options there. If your option is Most on lesz még there, egy ilyen, then please just ilyen tick tool, other and then szeretnénk type it tudni, hogy in the honnan chat for us, vagytok. just so we can have a sense. Így, Okay. ha And ezt don't forget, ki if you tudjátok don't tölteni, know you're hogy still sitting there, if you've got any mi a questions, feladatod. put them in the Q&A or the I chat. am, én vagyok. Okay, do we think that's enough time, Richard? Perfect, thank you. Oh, great. So Okay. lots Az első of az, hogy volunteers there, önkéntes and vagyok, a good második number of church mission or már NGO egy leaders, régebbi excellent. önkéntes, And then egy we've got a few gyülekezetbe others vagy egy coming misszióba, into a vezető, to the leader, chat there. és Thank az you other, very az much for utolsó that. opció. That's really Hogyha nincs helpful. itt semmi, And akkor new beírhatjátok a chatben. volunteers as well. Brilliant. Well, welcome, and hopefully you'll get a lot out of this tonight. And the second poll, we just like to know what future sessions, what other options, What what things ilyen you might like us to do, and please choose up to, I think, 3 önkéntes, of what you vagy would like to gyülekezetben be dolgozik, your vagy next non-profit szervezetnél. sessions or your future sessions and webinars, so that we can begin to meet the needs. És ez lesz a második pont. So just have a quick through. There's various options there. Human trafficking. Következő a webinárokról, hogyha szeretnétek tudni valamiket, miről szeretnétek hallani. Az első az emberkereskedelem. Hang on, it looks like the people can't see the poll, Richard. I can see it. There's a few people saying they don't see the new A második iskolákról, communities, harmadik gyerekek és trauma, negyedik ellenállás. Okay, so people are answering. Okay, we're all right. Technical issue. Just one person that can't see it then. Sorry, Jennifer. Yeah, please answer a few. And if there's something else that's not on there, Az utolsó előtti az előre haladott traumában való gondoskodás, és azokkal való foglalkozás, akik már túlmentek a traumán, és az utolsó előre haladott öngondoskodás, és ja. We are running a bit behind time, but Yeah. we do have the opportunity for a couple of question and answers. So can I invite all the panelists to come back on, turn their cameras back on and come join me on the screen? Okay. So the first question that we had, and we've probably got time, only got time for a couple. One of the first questions we had was whether whether obviously Sarah, thank you so much for the safety. Túlléptünk az really useful. időt, And there was one question looking at whether de időt adunk a kérdéseknek, hogyha van bármilyen kérdéseket a chatben be lehet írni. Any ideas or suggestions would be welcome. Az első kérdés, ami volt, hogy it could be things like breathing. Some of the breathing and grounding exercises we talked about in our last webinar, we can use on ourselves. I had a colleague whose primary one was when he started feeling stressed, he counted the holes in the ceiling tiles, and he found that was enough to take his mind off things. So it's just simple things that you can do. Again, it's knowing yourself, like what works for you. Nature is a good one. Getting up and excusing yourself. Going and talán most arról a kis kártyáról beszél, mert valaki kérdezte, hogy milyen lehetőségek lennének, amiket erre a kis kártyára írhatunk. Erre az ilyen... De lényegében azt mondja, hogy bármit rá lehet írni, ami neked segít, amivel tudod azt, hogy megnyugtathatod magad, és erőt tudsz meríteni. Talán az egy cél lehet, valami praktikus dolgok, amiket tudod, hogy segítenek neked, talán kimész és a természetbe, csinálsz egy teát, vagy kávét, nem tudom. The other person is really facilitating you being able to take that story out. And the idea of de-rolling is that it prevents transference or counter-transference at the end of the day, that you know that what you go home with is the person that you are, not as it said in that other quote, the infection. A kérdés az volt, hogy ebben a de-rollingban
a feszültség nyelvezetésben, vagy kiadásban. There's a lengthy group of questions here about refugee care. I'm just looking at it. And I think this might be one of those questions where we actually just send out the answers at a later date, because I am really conscious. Oké, szóval a kérdés az volt, hogy én vagyok az, aki meghallgató másokat, hogy kiadja magába, vagy én mondom el másnak azt, hogy mi történt velem, és kiadom a feszültséget, és valójában Marion azt mondta, hogy mi vagyunk azok, mert akik kiadjuk magunkból, mivel végső soron egyszer hazamegyünk, és más emberekkel, srácoknékkal vagyunk, körülvéve akiknek mi kellünk, és nem egy roncs. I think you'll all be sent a link for it. I don't really know how the technical stuff works, as the team behind the scenes know, but I do understand that they will send you a link. I think that you can then rewatch the program. Okay, so that just leaves me just now to say, and we will make slides, notes, and nagyon sok információ meg volt osztva ezen az estén, de mindenkinek, aki nem tudtam megnézni, vagy aki nem értett sok mindent, vagy a fordítás nem volt még annak föl lesz téve az interneten, fordítással, vagy anélkül, és akár e-mailben is elküldik az információkat. Köszönöm mindenkinek, aki részt vett ezen az estén, azoknak, akik beszéltek, prezentáltak. A technikai embereknek. Thanks so much, Karen. Thanks to you and your team for putting this all together and for hosting us tonight. Most, ahogy befejezésre átadom Sheldonnak. Lots of notes, and one of the questions I always like to ask myself is, what's one thing? Na, most el fog mondani pár információt, és aztán befejezi egy témával. Köszönöm mindenkinek, akiket összehozta ma este. Egy csodálatos webinár volt. There will be another one coming up on May 5th, same times at as this webinar was. Mi az egy kérdés, ami most gondolkozol, ami 19 perccel ezelőtt nem gondolkodtál. Ha tetszett ez a webinar, lesz még egy. Május 5-én. Ugyanebben az időpontban, mint a mostani, és a téma trauma és anti-emberkereskedelem lesz. Május 5. Emberkereskedelem és trauma. Május 5. Hogyha szeretnél kapcsolatban lenni az FN-nel, a feliratkozhat a listájukra az oldalukon, az igen, a chatben ott van a link. Trauma, and we'll put that link in the chat as well. And there's some great rapid use resources, downloadables and shareable resources. Ugyanazokról, amikről ma beszéltek, vannak leírva ilyen lépések, hogy mit kell csinálni, például a traumával dolgozóknak. Mindent betesznek a chatben, úgyhogy ha szeretnétek egy ilyen plant, egy ilyen útmutatót ezekről a dolgokról, a traumás helyzetekben dolgozó, vagy traumás emberekkel való foglalkozásról, akkor ezt megtalálhatjátok az oldalukon. És ugyanarról is, amit Sarah beszélt, a safety plan-nek hívják, ezt a SHAD, az is megvan az ő oldalukon. Ahogy tetszett a webinár, akkor hívjatok másokat is. Nézzétek a csapatotokkal, vagy nézzétek vissza, vagy küldjétek azoknak, akik ma nem tudták megnézni. So may the Lord bless you and keep you.
És ahogy így elmegyünk, ahogy mondta Carol is, csak egy imával szeretnénk elküldeni benneteket. Csukjátok be a szemeteket, és csak így meditáltok, amit az ige mond. Spoken in wood is night. Spoken in wood is night. When nations tremble, when mountains crumble, when oceans roar and foam, God is our refuge, our help in trouble. We will not fear. We will not fear. We hear your voice above the storm. Be still and know that I am God. Be still is night. There is a river, we hear it flowing, your presence with us now. We are your people, your holy city. We shall not be moved, no, no, we shall not be moved. Czujemy ostry nad sztormami. Czujemy ostry nad sztormami. Spokojnym будь і знай, що я є Бог. Спокійним будь і знай, що я є Бог. Ти даси нам мир і силу, щоб пройти. Хоча народ шумить, ти завжди безмір. You will give me peace and all the strength I need. Though the nations rage, you will never change. Be still, be still, be still, be still, be still. Is now That I am God. Be still is now, that I am God. спокійним будь і знай, що я є Бог. Спокійним будь